Nem akarom. Nem lehet így. Megy el. Ezt is. Nem akarom. Baba. Mi ez? Miért nem alszol? Na. Gyere már ide, babám. Most mi van? Gyere már, feküdjünk le, holnap korán kell kelni. Nem vagyok álmos. Mindjárt reggel van, a könyörgöm. Feküdjünk már le. Ne legyél buta. Beszélni akarok veled. Akarok mutatni valamit. Hol a telefonod? Minek az neked? Csak add ide. Na mi van? Miért nem tudsz aludni? Arra a pasira gondolsz, igaz? Akit egész este bámultál. Ezért nem tudsz elaludni, mi? Milyen pasira? Hol? Na ne jelzd nekem a hülyét! A buliban!
Nem bámultam senki. Azt hiszed, vak vagyok? Annyira azért nem rúgtam be. Egész estelesen vetted róla a szemedet. Mihez nem igaz? Dóra, ne basszál föl, légy szíves! Légy őszinte. Csak ennyit kérek. Én tényleg nem bámultam senki. Ne már bazd meg! Ott volt minden barátom. És mindenki szeme láttára megcsinálod ezt velem. Mit gondolnak rólam, mi? Hogy mekkora egy lúzer vagyok. A csajom a saját születésnapi bulimon végig egy másik csávos stíra. Hogy én mekkora egy hülye vagyok. Te látod? Látod, hogy mekkora hülye vagyok? Ezt tényleg nem értettem. Mit nem értesz? Te nem érted? Persze, hogy nem érted, mert egy ostoba nő vagy. Akkor elmagyarázom. Elhozlak ide. Elhozom minden barátomat, hogy itt legyenek velem a születésnapomon, érted? Mert így a menő! Hogy csak én utcanunk külföldre! Mert ugyebár te nélkülem ide a büdös kurva életben nem jutottál volna el. Te meg itt ezt megcsinálod, érted most már? Tényleg egy ostoba ribanc vagy. Más férfi már régen faképnél hagyott volna, de én még mindig itt vagyok veled, most már érted? De én tényleg nem bámultam senkit. Meddig tagadod még? Nem érted, hogy láttam? Miért nem vagy képes bevallani? De én tényleg nem bámultam senkit. Ne bűzs. Könyörgöm csak ezt. Azt hiszed, hogy ezzel manipulálni tudsz? Semmi értelme. Engem nem érdekel, hogy bűksz felül, nem csinálhatod. Nézd rám! Nézd már rám, bassza meg! Addig innen el nem megyünk, amíg be nem vallod az egészet. Hallod? Hallod? Kicsit hangosabban. Igen. Nos, hallja. Szólalj már meg. Ismersz már annyira, hogy tudod, mi következik, ha húzod az időt. Most még türelmes vagyok. Meddig várjak még, te idióta, kurva! Én nem csinálom semmit. Dórika, ne szórakozz velem, jó? Érzem. Érzem, hogy van valami. Láttam, ahogy ránéztél. Egyszerűen tudom, érted? Tudom, érzem. És ez teljesen rendjén van. Hát én is nézem a nőket. Ez teljesen rendben van. Jó? Csak annyit kérek tőled, hogy légy őszinte.
De én nem csinálok ilyeneket. Én annyit kértem tőled, hogy légy őszinte, bazd meg. Erre se vagy képes! Én nem bántalak, látod? Nem bántalak. Csak kérlek, hogy ezt tedd meg. Oké, és aztán... aztán minden ilyen szépen lefekszünk, oké? Mert fáradt vagyok. Basztottuk fáradt. Oké? Kérlek. Kérlek. Jó. Jó. Egyszer ránéztem, amikor köszönt. Mit mondtál? Hogy egyszer ránéztem, amikor köszönt. Mi van, nehogy felemeld már a hangod! Szóval... beszéltetek? Dumcsiztátok? Csak köszönt. Mi az, hogy csak köszönt? Hozzád szólt! Én nem akarom, hogy idegen férfiak hozzád szóljanak. Csak úgy. És te? Visszaköszöntél? Mindenki köszönt mindenkinek. Ezzel mit akarsz mondani? Hogy több férfinak is köszöngettél? És én idióta észre se vettem. Te tényleg hülyének nézel. De Peti, én tényleg nem csináltam semmit. Már megint bőgsz. Hazudsz és bőgsz. Volt egy őszinte pillanatod, és most megint hazudsz. Peti, kérlek, fejezzük be. Gyere ide. Látod? Látod ezt? Megint kihoztad belőlem az állatot. Ez nem én vagyok. Te teszed ezt velem! Te ostoba, hazug, kurva! Szánalmas vagy. Takarodj innen.